George Miller kereken 30 év után élesztette fel a Mad Max franchise-t a Harag útjával, aminek égbe magasztalására előre senki nem számított annó. Most, 9 esztendő elteltével visszatért, hogy az ott látott furiózának előzményt készítsen, de vajon sikerült megugorni a lécet, és megérte az a sok évnyi várakozás? Nem sokára kiderül. A Fury Road számomra nem volt több annál, mint ami, egy megállás nélkül elejétől a végéig eszeveszettül pörgő gyorshajtás, amiben 1 perc üres járat sincs. Az impozáns cast élén a 2 rendkívül erős jelenlétű főszereplővel sokat dobott rajta. Tom Hardy karizmája az általa hozott, nem túl beszédes, ám de karakteres Max nagyot ment. Itt már ő nincs, a tekintetével hihetetlenül kifejező Charlize Theront pedig Anya Taylor-Joy váltotta, mint a még ifjú, bosszúszomjas furióza. Ez az ő története szakaszokra lebontott, etaponként állalt odüsszeája, az az életút, amit bejárt, kezdve a lánytól, akik gyermekkorában elszakítottak otthonától, a felnőtté érett, tapasztalt, sok mindent átvészelt, vezérelte, mégis reményért küzdő, határozott nőig bezárólag. Tökéletes kiegészítése, elméleti tágítása annak a hazatalált, megváltást nyert furiózának, akit láttunk a Harag útja végén. Immáron ezzel a leírt karakter íve teljes. Chris Hemsworth lubickol Dementus Ripacs néhol már túlistolt szerepében, de beleillett az ő szociopata, kívülről rátermett bohókásnak mutatkozó, ugyanakkor belül instabil érzelmi kegyetlensége ebbe a mocskos, gusztustalan, kietlen világba, ahol épeszű embert nemigen találni. Ha valamiben erős a Mad Max, az a világ, annak nyers ábrázolása, kendőzetlen vért nem kímélő brutalitása, mellyel vegyítve nagyobb időt hagy a mostani film az univerzum részletesebb kibontakozására, megismerésére, rálátást enged a szereplőket körülvevő 3 fő erődítmény működésére, politikai játszmáira, valamint aminek igazán örvendeni tudtam az, hogy végre ennek a disztópiának a kialakulását a pár mondatban is, de felvázolták, ezelőtt ugyanis nem rémlett, hogy az apokalipszis hol és miként keletkezett itt, azonban sikerült ezt meglévő alapokra helyezni, bibliai utalásokat is belevíve tovább gondolni. A fizikai világ bővítés tehát hatalmas pipa. Sokan panaszkodtak a CGI ilyen mennyiségű használatára. Számomra ez nem jelent gondot, hiába preferálom jobban én is a Fury Road praktikus akcióját, a fantasztikus élénk színvilágról ennél sem tudtam levenni a szemem, látszik a belefektetett munka, hogy Miller papa a dolgát mennyire is érti, közel 80 évesen sem rozsdásodott be, nemhogy lelassult volna, sőt, most van igazán elemében, olyan őrült, lendületes filmet pakolt össze ismét, amitől az eszem megállt, csak hogy elkeserítő módon talán ez is volt az utolsó alkalom, amikor Mad Max-et rendezett, a bevételt elnézve hát finoman szólva sem robbantott kasszát a film, ezáltal kérdésessé vált, hogy van-e még jövője a szériának. Én csak bizakodni tudok, hogy igen, bár azt sem bánnám, ha ezzel a gyönyörű szép jelenettel érne véget. Titkon reméltem, hogy valami megindul a Dűnével a science fiction fantasy műfajt illetően, és mintha előbbire vonatkozóan ez így is lenne, ne feledkezzünk meg arról, hogy a múlt hónapban itt volt még az új Majmok bolygója, amiről a továbbiakban mindenképp lesz is szó a csatornán, de a Furiosa is, ha anyagilag nem, minden másban annál inkább színesíti a palettát, máshogyan, mint tette azt annak idején a Harag útja, ám George Miller utánozhatatlan érzékkel tolta ezt is a moziba, amit bizony mindenkinek ott kell látnia.